Szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket. A mai napi gondolatunk Máté evangéliumához kötődik, a 23. fejezetből az 1-től a 12. versig. A tanítást meg kell tartani, de a tanítókat nem kell követni. Így is összefoglalhatnánk ennek a szentírási szakasznak a lényegét, mert a tanítás és az életvitel nincs összhangban, akkor valóban nem szabad az életvitelre odafigyelni. Jézus világosá teszi, hogy a mózesi törvények nagyon fontosak. A tanítás nagyon lényeges. A farizeus szó abban a korban azt a vallási csoportot jelentette, amely megtartotta aprólékosan a mózesi törvényeket, főleg a külsőségeket, a kibúvókat is ismerték, az emberek csodálatára játszottak, így azokban fel sem merült, hogy a szó és a tett között nincs összhang, hiszen mindent megmagyaráztak. Azt gondolom, ma is nagyon sok ilyen embert ismerhetünk, akinek az élete nincs mögötte a szavainak vagy a tanításnak, és az emberek nem is gondolnak bele, csak egyszerűen elfogadják azt, amit mondanak. Az igazi érték Jézus szerint a tanítás és annak a megtartása. A beszédünk, az életvitelünk, a cselekedeteink legyenek összhangban a hitünkkel és a tanítással. Tehát álljon távol tőlünk a képmutatás, amit a farizeusok ugye gyakoroltak. Az igazi erény, a szerény, áldozatos szolgálat. Tehát Jézus a hangsúlyt máshová teszi. Kell a tanítás, de annak legyen hiteles a megélése, és akkor lesz tulajdonképpen tanulságtevő egy embernek az élete. Ezért nagyon fontos, hogy a mi keresztény életünkben ez az összhang megjelenjen, ugyanazt mondjuk, mint amit a szívünkben, lelkünkben megélünk, amit hiszünk. Ha ez összhangban van, akkor valóban tanúságot teszünk az igazságról és az Isten szeretetéről. Köszönöm a figyelmet!